Szóval az van egy függőségem, ez pedig nem más, mint a telefontokok. Ezért aztán borzasztóan örültem, amikor a Szevasztok csapata meglepett engem eggyel, úgyhogy nézzük meg együtt. A mintát én választottam, de egyébként teljesen személyre szabhatóan is rakhatsz rá fotót. Nekem szerintem még soha nem volt ilyen igazi minőségi telefontokom. Mindig ezeket a pár száz forintos sínes temusokat vettem, abból viszont halhatatlanul sokat. Na mindegy. És egyébként a náluk kapható telefontokok mind ilyen MagSafe tokok, illetve az oldalán található egy ilyen bounce strip, ami, hogyha gyakran lejted, ahogy én szoktam, extrán megvédi a telefonodat az ütéstől. Na de, tegyük fel. Nekem egyébként most van a telefonomon egy kameravédő. Ez a legjobb pillanat ilyenkor. Geniálisan illeszkedik, nagyon jó a fogása. Remélem így ez a rész, ez az átlátszó rész se fog elszíneződni, de hogy a sínesek szokták körülbelül egy hónap alatt. Egyébként külön tetszik, hogy tök könnyű, mert egyébként nagyon sokszor érzem azt, hogy így borzasztóan elnehezíti a telefonomatotok. Szóval szerintem látogassátok meg a Szevasztok oldalát, rengeteg minta van, de mondom, sajátot is választhattok. És ne legyetek tokfüggők, mint én.